Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit. Két témával foglalkozunk, Jeremiás próféta könyvével, és el kell mondani azt, hogy Jeremiás egy különleges személyiségű ember volt, hiszen ő nem csak próféta volt, hanem ő egy iskola alapító is volt. Most gondoljunk el, hogy Jézus idejében még a jeremiási iskola tökéletesen működik. A Jeremiás tanítványok több mint fél évezred távlatából, még Izraelben egy aktív irodalmi munkásságot végeznek. Nem véletlen, hogy az Új Szövetség legtöbb idézetet Jeremiás könyvéből veszi. Mielőtt magáról a prófétáról néhány szót szólnánk, azt a nagy történelmi helyzetet hadd mutassam be, amiben ez az esemény játszódik. Lényegében az ókori birodalomnak, az ókori történelemnek két nagy birodalma, két nagy polaritása figyelhető meg. Vagy Egyiptom, vagy Asszíria. És lényegében évszázadokon keresztül, fél évezreden keresztül valamelyik nagyhatalomnak a befolyása érvényesül Izraelen. Izrael pontosan olyan, mint a kis Magyarországunk. Vagy nyugatról, vagy keletről jönnek. Mind a kettő helyről hódítók, és soha nem barátok jöttek az elmúlt 1000 esztendőben. Valahogy így van Izraelben is, csak nem nyugat és kelet, hanem észak és dél. Délről Egyiptom, északról pedig Asszíria jön. És ekkor Jeremiás elkezdi hirdetni azt, hogy kérem szépen, ennek a korszaknak vége lesz, és egy teljesen új világfelosztás fog bekövetkezni. Senki nem akar hinni ennek, és kérem szépen, több mint 100 év nagyon kemény elnyomása után, 8-szori próbálkozás után Babilon kivívja függetlenségét. Asszíria pedig elveszíti teljes mértékben a befolyását, hiszen ez az asszír befolyás már a Krisztus előtt 11. századtól a térségben teljesen világosan látható és kimutatható. A nagy asszír uralkodók, és talán egyet hadd említsünk meg, Asszurbanipál, aki Krisztus előtt 626-ban hal meg, még egy hihetetlenül erős birodalmat, stratégiailag, gazdaságilag, katonailag erős birodalmat hagyott magára. Ez a birodalom kérem szépen 20 év alatt felőrlődött. Miért őrlődött fel? Mert a belső egyenetlenségek, a harcok, a pártharcok, a papság és a politikusok egymás elleni harca teljes mértékben megszüntetne ennek a látszólag még fennálló világbirodalomnak a befolyását. És egy új ismeretlen kis városállam, Babilon, egy fiatal, 10 éves hadvezérrel, senki nem ismerte a nevét, Nabukudru-usu-uzur, a bibliai Nabukodonozor, egyszerűen jött, látott, győzött. Ennek a kornak a nagy prófétája Jeremiás. És amikor Jeremiás arról beszél, ha nem változtatjuk meg az életünket, akkor ez az életünk fogságba fog végződni. Az északi országrészt, a 10 királyságot, kérem szépen, Asszíria fogságba vitte 722-ben. Amit évszámot mondok, az természetesen mindig Krisztus előtti időszakra vonatkozik. Szóval 721-722-ben fogságba vitte, eltörölte az északi országrészt, a 10 törzsnek a királyságát. És nagyon érdekes, ebből a fogságból soha nem tért vissza senki. Nem egyetlen egy nagy közösségbe vitte fogságban az északi rabszolgákat, az izraelitákat, hanem 5-6 különböző egymástól független területre rendezte el. Ezek évszázadok alatt szépen asszimilálódtak, eltűntek, elfelejtették a nyelvüket, a vallásukat,
identitásokat, és csupán múzeális emlékekké váltak Jeremiás idejére. És Jeremiás idején pedig jön egy másik nagy világbirodalom, Babilónia, és azt mondja Jeremiás, hogy ha nem változtatjuk meg az életünket, ha nem térünk az Úrhoz, akkor fogságba fogunk kerülni úgy, mint az északi testvéreink. Mindenki hazaárulónak nevezte, a nemzet ellenségének. Olyan embernek nevezték Jeremiást, akit el kell pusztítani, hiába próféta, ő a nemzet ellensége. Mert minket kiválasztott az Úr, mi vagyunk a szent nép, mert mi nem olyanok vagyunk, mint az északi testvéreink. És ezek a szlogenek egy nemzeti hitvallássá, egy nemzeti tudattá alakultak ki. Csak éppenséggel ennek a hitvallásnak, kérem szépen, nem volt semmilyen tartalma. És Jeremiás erről beszélt. Néhány szóban szóljunk magáról a prófétáról. Papi családba született. Kérem szépen, 300 évvel korábban az ő déd nagyapja vagy ük nagyapja volt a főpap. Mikor? Amikor Salamont királlyá kenik. De a salamoni királlyá kenésnél nem Salamont, hanem az ellenkirályt, Adóniát támogatta. És éppen ezért az új király, Salamon, az volt az első ténykedése, hogy leteszi a főpapot. Soha azelőtt Izraelbe ilyen nem történt. Azért Salamon volt annyira bölcs, hogy nem merte ráemelni a kezét a főpapra, hogy elvegye az életét, mert tudta, hogy ennek az Isten részéről nagy visszacsapás lesz a következménye. Egyszerűen azt mondta, hogy menj el Jeruzsálemből, száműzlek örök időre, minden generációdat száműzöm Jeruzsálemből. Választott egy új főpapot a király, természetesen arra vigyázott, hogy a törvényes előírt családok közül választhatta csak, tehát az Ároni család fiai közül, és innentől Jeremiás családja egy bukott főpapnak a családjának számított. Megkérdezték, honnan származol, és mindig elmondta, honnan származik. Ja, a nagyapád volt az, aki a világ legjobb királya letett a főpapi székből. Igen, én ebből a családból származom. Még meg sem ismerték az egyéniségét, ő neki mindig szégyenkeznie kellett, mindig befele kellett fordulnia. És az ő családja Jeruzsálemtől északnyugatra, 7 kilométerre található fennsíkon élte az életét, gazdálkodók voltak, de továbbra is minden papi előírást megtartottak. Azt is megtartották, hogy nem léptek be soha Jeruzsálembe. És amikor összegyűltek a családi tűzfészek mellett, hosszú téli estéken is beszélgettek, Jeremiás, az ifjú gyermek ott hallgatta a nagyoknak a szavait, és a nagyok mindig azt mondták, nem megyünk Jeruzsálembe, nem megyünk el a templomba, nem nézzük meg a királyt. 2 dolgot nehezen tudott Jeremiás családja feldolgozni. Kérem szépen a királyságot, mert a család minden vesztesége, szégyene, áldatlan állapota Salamon király idejétől számítható, illetve a templomot. Mert kérem szépen, valamikor ez a templom volt a család szentélye, és ezt a családot szégyenletes módon elűzték, kiutasították. Ezért Jeremiás olyan anyatejet szívott magában, amelyben 2 ellenség volt. 2 ellenség képe. Az egyik Jeruzsálem, a másik a király. Ifjú korban elhívja az Isten őt prófétának. Tudják, a próféta nem nagyon szerette a prófétai elhívást, hiszen az ókorban prófétának lenni nem mindig olyan glóriát jelent, mint amit elolvasunk a Szentírásban. Igen, ez már a történelem. De a hétköznapok, azok fájdalmasak lehettek a prófétak számára. Ezért vissza is akarja utasítani ezt a prófétai szolgálatot, hiszen minden prófétát elhív az Úr, hogy utána elküldjön
És akkor azt kapja az ifjú Jeremiás a profétai elhívásánál az Úrtól. Írts, pusztíts, gyomlálj, plántálj. És ezek a szavak meghatározzák a 4 évtizedes profétai szolgálatát. Igen, ő neki nagyon sokszor szaggatni, pusztítani, szakítani kellett. Jeremiás önmagában egy békés, egy csendes ember volt, aki inkább az irodalmi összefüggések, zsoltármagyarázatok és tórai összefüggéseket vizsgálta volna. Ő szívesen ezzel töltötte volna a mindennapjait, de az Isten ehelyett elküldte őt. Hová? Az élet sűrűjébe. És mindig ezzel a képpel tudom Jeremiást kifejezni. És bocsánatot is kérek, hiszen ez nem egy bibliai kép. Mint hogyha egy hintón utaznánk, és a lovak megvadulnak, és a szakadék fele rohannak a lovak, és nincs erő, amely ezeket a lovakat visszafogná, és a kocsis hiába húzza vissza a zabolát, mert a lovak megvadultak. Mit tegyen? És mögötte ott van az egész ország. Elé áll Jeremiás a testével, de a lovak, az ország, az erő lehengerlik őt. Az életével is szívesen adózna azért, hogy megmentse az országát. Hiszen nagyon jól tudjuk a történelemben, minden politikától mentesen. Nagyon sok embert, akit életében hazaárulónak kiáltottak ki. Később rájött a történelem, hogy azok voltak a nagy hősök. Azok voltak azok, akik tényleg a hazáért szentelték életük minden egyes pillanatát. Talán így volt Jeremiás is. Jeremiás időszaka előtt izraeliták, és ilyenkor természetesen már Júdára gondolok, hiszen amikor az északi országrész 721-ben megszűnik, akkor az Izrael kifejezést a Júda átveszi és önmagára alkalmazza. De ez egy anakronizmus. Szóval az elmúlt királyok, Manassé, Ammon, olyan mélypontra viszik Izrael közállapotait, az erkölcsöt, a gondolkodást, a tisztességet, a becsületet, a vallást, a hitet, amilyen talán még soha nem volt. Olyan mélypontra. Feljegyzi a Biblia, hogy ember emlékezet óta Izraelben nem tartották meg a Pászka ünnepet. És ekkor kérem szépen, egy 9 éves fiatalember kerül a trónra. Úgy hívják, hogy Josiás. Az apja és a nagyapja a leggonoszabb királyok közé említendő. Minden, ami szent volt, az számukra nem volt szent. Minden, amit meg kellett tartani, ezek a királyok nem tartották meg. Minden, ami tilalmazott volt, azt megtették és csinálták. És ezután, egy puccs után, egy 9 éves király kerül a trónra. Természetesen azonnal gyámok irányítják rajta keresztül az országot. És azt mondták az ifjú Josiásnak, mindent csinálj, király, csak 2 dologgal ne foglalkozz, a vallással és a politikával. Mi mindent megoldunk ebben. Mi megyünk az atyádnak, meg a nagyatyádnak a nyomában. És ez néhány évig így volt, majd utána egy puccson keresztül a király megszerzi a saját maga által szerzett jogán a hatalmat. És kérem szépen, egy 13 éves fiatal gyerek elkezd uralkodni Izraelben. Olyan tanácsosokat rendel maga mellé, akik bölcsek voltak, akik nem a saját zsebüket akarták megtömni, akik nem port hintettek a nép felé. Bár el kell mondani, hogy politikailag, gazdaságilag virágzott az ország. A Dávid által uralkodott területek ismét Izraelhez tartoztak. Olyan hatalmas külgazdasági export tevékenységet folytattak, hogy az országban, mint Salamon idejében számolatlanul hevert az út szélén az ezüst. És úgy nézett ki, minden rendben. Sikeresek vagyunk. Jó a GDP-nk.
nincs nemzeti tartozásunk, mai fogalmakkal. És közben nem vették észre, hogy az igazi értékrendszerről, évszázadok óta kitaposott nyomról, 2-3 generáció óta leléptek. És úgy gondolták az emberek, hogy számukra a legfontosabb a pénz és a hatalom. És ekkor jön egy 13 éves fiatal király, és az a 13 éves fiatal király elment a templomba. Melyik templomba? Hát kérem szépen, a jeruzsálemi templomba. És azt látta, hogy a templom romos, hogy évszázadok óta nincsenek felújítva a dolgok, hogy a 960-as esztendők tájékán megépített templom immár évszázadok óta elhanyagolt, formailag megy a vallás, az imádság, az ének, a zsoltár, a kultusz, az áldozatok, de olyan minden, mint a templom külső állapota. És ekkor Josiás elrendelte, hogy újítsák fel a templomot. Egy hatalmas nagy ládát a templom előtt fölállított, énekesek énekeltek, és az arra menő emberek pénzt, illetve adományt tettek bele. Hiszen ekkor még pénz a klasszikus értelemben nem volt. Aranyat. És a király a maga vagyonából mindent mozgósított, és felújították, ismét a salamoni szépségben ragyogott. Jeremiás és Josiás 2 jó barát volt. Mind a kettő valamikor 645 tájékán születhetett. Mind a kettőt fiatalon hívta el az Úr. Az egyiket politikai téren, királyként, a másikat prófétaként, vallási területen. Nagyon jól tudták támogatni egymást. És a templom felújítása közben, hiszen a templomban úgynevezett genizák voltak találhatók. Kérem szépen, ezek a genizák egy ilyen 40x40 centiméteres, a falba süllyesztett mélyedések voltak, amelyet egy kőlappal elzártak. És azokat a régi tekercseket, azokat a régi írásokat, amelyeket már szent célra nem lehetett használni. Miért? Mert megkoptak. Kérem szépen, ez úgy van a zsidóságnál ma is, ha egy betű olvashatatlanná válik egy tekercsen, hiszen a zsidóság ma is szent liturgikus célra tekercseket használ, és nem könyvet. Akkor kérem szépen, azt el kell tenni, többet nem lehet használni. És ezeket nem elégették, hanem eltemették, ahogy az embereket eltemetik, tisztességgel. És a templom felújítása közben megtaláltak ilyen tekercseket, tóra tekercseket. És ezt a tóra tekercseket fölolvasták a királynak. A király pedig megszaggatta a ruháját, és azt mondta, hát mi nem így élünk. Összehívta az egész Jeruzsálemet. Böjtöltek, imádkoztak, és fölolvasták a népnek, hogy mit kell tenni a szolgákkal, hogy mit kell tenni 7 évenként a földekkel, hogy milyen kötelezettségük, milyen áldozaték, hogyan kell a tizedet, az adományokat az Istennek behozni, a papoknak mit kell tenni, hogyan kell megbocsátani, elengedni. És az ifjú király azt mondja, hogy mi nem így csináltuk az életünket. Hát ez újdonság. Pedig magában a Tórában van egy olyan, amely azt mondja, hogy a királytörvény. A királytörvény azt jelentette, hogy minden királyt, amikor beiktatták, egy tórával kellett volna megajándékozzanak, és ez a tóra, Mózes 5 könyve, arra volt alkalmas, hogy a király állandóan olvassa és tanulmányozza. De valamikor már évszázadok óta ez az isteni rendelkezés és szokás félbe maradt. Jeremiás boldog volt, támogatta a királyt, tanácsadóként, fiatalemberként ment oda. És ekkor elhatározták, a templom felújítása után a király egy különleges parancsot adott ki, hogy minden vidéki szentély be kell zárjon. Azok a szentélyek, amely Ábrahám, Izsák és Jákob idejére mentek vissza, azok bezártak, elveszítették legitimitásukat,
és innentől fogva csak egyetlen egy szentélyben, a jeruzsálemi templomban lehetett hitelesen Istenhez imádkozni és áldozatot bemutatni. Hogy ez hogy tudta Jósiás keresztül vinni Jeremiáson, ez számomra egy nagy rejtély. Erről nem szól sem a királyok, sem a krónikák, sem Jeremiás könyve, de átvitték. És Jeremiás ezután valami történik, mert 10 esztendőre eltűnik. Erről is tudjuk, hogy mi. Azért tűnik el a közéletből a próféta 10 esztendeire, mert a Tórában benne van az, hogy minden 6. évet követő 7. esztendőben a rabszolgákat szabadon kellett bocsátani. Ha egy rabszolga nem vállalta a szabadonbocsátást, akkor a fülcimpáját egy árral odaszögezték az ajtó félfájához. Ez jelentette, hogy ő vállalta az örök szolgaságot. Ez sem volt ritka, hiszen a családok már annyira szerették, a gazdag családok, bizonyos családok a rabszolgákat, hogy nem szolgaként bántak velük, hanem úgy, mint a családnak a gyermekei. Tanítatták, nevelték, gondoskodtak, ruházták, ennivalót adtak nekik, és azt mondták, hogy mi nem akarunk elmenni tőletek. Még ha adtok ajándékot is, mi nem tudjuk elkezdeni az életet odakint. Mi jól érezzük magunkat. És voltak, akiket nem engedtek el. Viszont mások pedig elmentek volna. De őket erővel tartották vissza. Amikor felolvastatta Jósiás a törvényt, akkor a jeruzsálemiek sírtak, zokogtak. A gazdag emberek pedig azt mondták, szabadon bocsátjuk a szolgáinkat. Ha az Isten azt mondta, hogy szabadon kell, mi jó emberek vagyunk, mi szabadon bocsátjuk. Igen ám, de másnap nekik kellett dolgozni. A gazdagoknak, akik soha az életükben nem dolgoztak. Mert ők mindig csak a parancsoláshoz voltak szokva. Ja, hogy nekem kell kapálnom. Hát ezt nem mondta a Tóra. Hogy nekem kell vízért mennem messzi, 2 hatalmas korsóval. Hát erre én nem gondoltam. És mit csináltak a gazdagok? Fegyverrel, a katonáikkal felkeresték a korábban szabadon bocsátott embereket, és korbáccsal korbácsolták vissza őket a rabszolgaságba. És amikor ezt Jeremiás meghallotta, ment a királyhoz, nem kopogtatott, betöntötte az ajtót, és azt mondta, király! És azt mondta, Jeremiás, állj meg, nem tehetek. Nem tehetek róla. Nem tudok parancsolni az uraknak. Kevés vagyok. Kérve kértem őket, de ők visszakényszerítették a rabszolgákat. Ha ezt tetted, király, rám ne számíts. És Jeremiás visszavonult. 10 évig nem tudjuk, mit tett. Lehet, hogy visszament Anatótba. Lehet, hogy művelte a család földbirtokait, és közben kesergett. És látta népének szenvedéseit. És látta, hogy semmi nem változott meg. Kívülről úgy néz ki, mint reform. Mint hogy a reformok áthatották az egész országot. De senkit és semmit nem hatottak át. Csak a felületet karcolták meg. Majd Jeremiást ismét elhívja az Isten. 4 király időszakában szolgált. És a következő király időszakában azt mondta az Úr, menj el, vegyél egy hatalmas cserépkorsót. Erre a cserépkorsóra írd rá, hogy Jeruzsálem, és írd rá, hogy Heikál. Jeruzsálem és a szentély. És amikor jön ki a király, amikor jönnek szombaton a nagy istentiszteletről, akkor emeld föl ezt a hatalmas cserépkorsót. És mondd azt, hogy itt van Jeruzsálem, és itt van a szentély, és vágd a király lábai elé a földre, törjön millió darabra, és mondd azt, hogy így töröm darabokra a szent várost. Közben térjünk vissza egy pillanatra
Babilonhoz. Babilon 612-ben megtámadja Asszíriát. És a fővárost, Ninivét, Jónás városát felégetik. Az utolsó asszír király régi nagy ellenségétől, Egyiptomtól kér segítséget. Egyiptom nem segít, és azt mondja, kivárok. És ha ma este Egyiptomról csak egyetlen egy mondatot megtanulnak, akkor a Bibliát sokkal hatékonyabban fogják megérteni. Jól jegyezzék meg. Egyiptom soha nem felejt. Egyiptom mindig benyújtja a számlát. Amikor azt gondoljuk, hogy már nem, na akkor fogja benyújtani. És Egyiptom kivár. Felégetik a város Ninivét 612-be, és ekkor az utolsó király meghal, de a családjából egy utolsó utáni királyt kiáltanak, elmenekül Háránba, és ott egy új fővárost kiált ki. Ez csak 2 évig tud ellentállni a babiloni seregeknek, mert 610-ben felégetik ezt a várost is. Ekkor már második Nékó fáraó egy igen jelentős hadsereggel megtámogatja Asszíriát, mert azt mondja, jobb egy régi ellenség, mint egy új ismeretlen. Asszíriát már ismerem. Tudom a gondolkodásmódját, ismerem a fegyverzetét, a stílusát, és ha kell, békét is tudok vele kötni. De ezt a Babilont, ki ez a Babilon? Hol van a térképen? Azt se tudja a fáraó, hol van. És akkor mondják, hogy hát kedves fáraó, ez az a város, ahová minden egyiptomi kincset befektettünk. De hogy ki mondta? Hát itt igen biztosak a bankok. És ezek a bankok hűségesen fizetik mindig a kamatot. A világ egyik legjobb kamatát adják a babiloni bankok. És mi ide fektettünk be, őrültek vagytok, ide nem lett volna szabad. Lényegében Egyiptomot a saját pénzével fogja 2 várra fektetni majd Babilon. Egyiptom pedig elé megy Babilonnak egészen az Eufrátesz folyóig. És ott Karkemisznél a világ 2 legnagyobb hadserege összecsapott. Jóval számbeli fölénnyel, majdnem 2-szeres az egyiptomi hadsereg. Igen ám, de a babiloniakat egy 18 éves fiatal ember vezeti, aki még nem is király. Az apja haldoklik, és az apjáért való tiszteletből harcol hazájáért, hogy végleg fel tudja szabadítani. Nem olyan rég egy érdekes könyvet vásároltam, és ennek a könyvnek az a címe, hogy a világ legnagyobb, leghíresebb csatái. Nem mondom, ez engem érdekel. Vajon melyik lesz a világ legnagyobb csatája? Én biztos voltam benne, hogy Waterloo, vagy Philippi. Nem, kérem szépen. A világ legnagyobb csatája Karkemisznél zajlott le. Krisztus előtt 605-ben. Több mint 1 héten keresztül, éjjel-nappal, hiszen telehold volt. Folyt a csata. Úgy nézett ki, hogy az egyiptomi seregek lépésről lépésre a babiloni seregeket legyőzik. És 3 nap után nem lehet tudni, mi történt. De a babiloni seregek élére az első sorba odaállt egy Nabukudru-usú nevezetű nagyvezér. És a testével vezette a babiloni seregeket, amelyek végül is a háttérbe található folyóba belefolytották szó szerint az egyiptomi seregeket. Így győzött Nabukodonozor. És ezt a győzelmet Jeremiás évekkel korábban már bejelentette. Senki nem hitt neki. Mindenki azt mondta, hogy Babilon? Hol is van az a térképen? Senki nem tudta.
És akárhogy nézzük a helyzetet, azt látjuk, hogy Jeremiás egyre nehezebb körülmények között szólaltatta meg azt, amit ma mi csak nagyon egyszerűen azt mondjuk, hogy az Isten igéje. Ezt olyan könnyű kimondani. Tudják miért? Mert nincs következménye. Ha van, akkor legfeljebb egy pozitív a családi életünkben. De ott is akkor Jeremiásnak kimondani azt, amit az Isten küldött a saját népe számára, az egyenlő volt a halálveszéllyel. Fanatikus emberek vették körül. Lehaza árulózták naponta. Kalodába zárták, megkorbácsolták, éheztették, szomjúosztották, legutoljára pedig egy ciszternába dobták be. Károli olyan szépen írja, ciszterna. Nem ciszterna volt, kérem szépen. Tudják, mi volt? Na az, ahonnan összefolyik az a bizonyos dolog. És már fulladozott benne. Viszont Jeremiásnak volt egy nagyon jó barátja, Báruk. És Báruk, amikor meglátta a szolgáját, hogy milyen körülmények között van, akkor odament, az ott álló, nagyon érdekes, nem izraeli katona őrizte, és várta Jeremiás próféta halálát. Lefizette, és azt mondta, hogy most fordulj el, és kihúzta az urát. És teljesen, hát most gondolják el önök a Jeremiás helyzetébe. Milyen tisztátalan, milyen büdös volt, milyen visszataszító. Az emberi méltóságát veszítette el. És azt mondta, rávettél, Uram, és rávétettem. Ezért nem emlékezzem meg rólad többé. Nem vagyok próféta Isten, nem vagy Úr. Vége. Felmondtam a szolgálatot. Felbontottam a szövetséget. Te nem voltál velem, te magamra hagytál, te elhagytál, te a király mellé álltál. Ugye, ha egy próféta azt mondja, hogy nem emlékezem meg róla. Hát ez rögtön a Biblia forgató embereknek a 4. parancsolat jut az eszébe, amelyik így kezdődik, hogy megemlékezzél. Nem emlékezem meg. De utána így mondja Jeremiás. Amikor eljön az első péntek, az ezt követő időszakban, és Jeruzsálem templomába kiállnak a papok, ő is pap, és belefújnak egy sófárba. Ő ott van a börtöncellájába. Mintha valami sokkot kaptott volna. Mintha valami újraélesztő defibrillátor lett volna. Újból elkezdett dobogni a prófétai szíve. Magához tért. De azt mondta, hogy nem tehetem. Mintha égő tűz volna csontjaimban rekesztve. Erőlködtem, hogy elviseljem. De legyőztél. És legyőzettem. Alig van túl ezen a sokkon. Jeruzsálem városa körül van véve. A király jön hozzá. Olyan éhség volt a városban, amely annak előtte csak Ézsaiás idejében volt. Amikor az ellenség körülvette, és irgalmas anyák egymás gyerekeit sorsolták ki, és egymás gyerekeit főzték meg, és ették meg. El tudjuk képzelni? Ezt Izrael teszi. Nem egy pogány nemzet, az izraeliták. Ilyen éhség volt. Azt mondták, hiszen a királlyal szemben ott van a szélsőséges nacionalisták pártja. És ezek azt mondták, nincs megadás, nem adjuk meg magunkat. Az életünk végé is. Az Isten velünk van. Sion az Isten lábának zsámolja. Ez a szent hely. Ezt soha még be nem vették. És tényleg, idáig még be nem vették Jeruzsálemet. És nem megy a király. A testőrségét kiparancsolja, és azt mondja, most egyedül akarok a prófétával beszélni. De Uram, hát ez egy vad ember, ez egy hazaáruló, és mi van, ha megöl? Na menjetek ki. Fáradtan, elcsigázottan.
leül a prófétával szemben, Jeremiással szemben. És azt mondja, én tudom, hogy te az Isten embere vagy. Most csak egyet kérdezek tőled. Megmenekül ez a város? Megmenekülhet? És akkor Jeremiás föláll és azt mondja, Koámar Jakve Cöbáót, így szól a seregek Istene, Ura. És elmondja, saját kezedbe vedd a város kulcsát. Menj ki, ott van a fővezérnek a sátra, Nabukodonozornak. Menj oda, alázd meg magad, add át a város kulcsát, nyissátok ki a kapukat, és akkor életben maradsz, mind te, mind az egész nép. Mert ez az Úr akarata. És a király azt mondja, mindent meg tudok tenni, de ezt az egyet nem. Nincs rá erőm. Persze Jeremiás nem tudja, hogy eddigre már a király az egész családját összeszedte. Kiment a cellából, átöltözött, egy hétköznapi ruhát, egy álruhát vett föl, és 3 kiskorú gyermekével, a feleségével, néhány hűséges szolgájával elment. Egy titkos alagúton, egy föld alatti alagúton, amely az ellenség mögött jött fel a felszínre. Mit tetszenek gondolni, hova menekült a király? Milyen országba? Egyiptomba. Egyiptomi szasszon frizurát hordott a király, egyiptomi ruhákat, posztókat és szövetekből vásárolt. Azt hitte, hogy ő a fáraó. Teljesen bezöldült ez az ember. És azt gondolta, hogy még ő el tud menni Egyiptomba. És több napon át, éjjel-nappal ment. Amikor már szinte Egyiptom felség területén, már a határon beljebb volt, amikor egy babiloni őrjáratba botlott bele. Nabukodonozor elküldte a babiloni határba az őrjáratait, és minden nap jelentést adtak, hogy jönnek-e az egyiptomi seregek, a felmentő seregek, vagy nem. Bölcsember volt Nabukodonozor. Legalábbis ebből a vonatkozásban. És akkor, ahogy így megnézik ezt a kis csapatot, a katonák azt mondják, nézzétek ezeket az arab telivér lovakat. Ilyen lova még Nabukodonozornak sincs. Kik ezek? Megállítják. És azt mondják, hogy kérem szépen, mi egyszerű kereskedők, a te szolgáid kereskedők. Most megyünk Egyiptomba, nézd meg, itt van néhány fazekas dolog, és ezeket készítjük, eladjuk, és jövünk vissza. És honnan van a lovat? Jaj, hát ezt a lóvásáron vettem. És a gyerekeid? Hát ők jönnek tanulni, hogyan kell kereskedni. És ezeket te csinálod a saját kezeddel? Vagy a szolgáid? Nem, nekem nincsenek szolgáid. Hát én egyszerű ember vagyok. Én a saját kezemmel. Na akkor mutasd a kezed. És látták, hogy az a kéz agyagot még életében nem gyúrt össze. Nem tudták, hogy a királyt fogják el, de azt mondták, na akkor jó, gyere a biztonság kedvére, azért elviszünk Nabukodonozorhoz, meg ezek a lovak talán jó lesznek a királynak. És ott természetesen a tolmácsok azonnal észrevették, hogy a királyt fogták el. Másnapra a király kidoboltatja egész Jeruzsálemet a kőfalakra, természetesen héber nyelven, és azt mondta, hogy na nézzétek meg, itt van a királyotok. A kiskorú gyermekeit a szeme láttára lefejezték. A feleségével együtt. Utána mind a 2 szemét kiszúrták, és fogolyként elvitték Babilonba. Ez lett a királynak a tervéből. És mindezt Jeremiás felhúzóckodva a tömlőcének az ablakából látja. A néhány nappal ezelőtt esdeklő királyt, aki kérdezte, mi lesz az ország sorsa. Ezután felgyorsulnak az események. Már csak azt látjuk, hogy az izraeliták rabszolgaláncon ott vonulnak el a király előtt. Nabukodonozor királynak pedig volt egy nagyon bölcs tanácsadója. És
És ez a bölcs tanácsadó Jeremiást az utolsó pillanatban felismeri az odaláncolt foglyok között. Minden fogolynak rá kellett nézni a királyra. És ez a tanácsadó lerohant és megkérdezte, mi a te neved? Jirmőjáhú, Jeremiás, azonnal engedjétek el. Mi a szolgádnak a neve? Mondja, Báruk, őt is engedjétek el. És azt mondja, a nagy király, azt mondja, hogy elmehetsz a foglyokkal szabad emberként. Életed végéig gazdag megélhetést biztosít az Úr Babilonban. Hatalmas ember lehetsz. De ha akarsz, itthon is maradhatsz. Válasz. Amerika vagy a nyomor? Így is feltehetjük a kérdést. A világ akkori leggazdagabb állama, országa már Babilon volt. És azt mondta ennek a főembernek, ennek a babiloni főembernek, hogyan mehetnék én el? Hát az Isten prófétának hívott, és akik itt maradnak, a szegények, az idősek, az öregek, ki fogja gondozni őket? És azt mondta, gondolkozz, csak egy döntésed lehet. Ha maradsz, az életed végéig fogsz maradni. Ha nem, gyere Babilonba, és az életed végéig gazdag ember leszel. És Jeremiás mit gondolnak, mit választott? Maradt. A hazaáruló. Ő maradt. Már csak egyetlen egy esemény maradt Jeremiás könyvéből. Egy Gedalja nevű helytartót neveznek ki. Nabukodonozor személyesen fogadja Jeremiást, és kikéri a véleményét, hogy ki lehetne helytartó. Nem király, helytartó. Hiszen innentől már egy tartományi székhely csupán Jeruzsálem. Gedalját nevezik ki. Gedalja valamikor a korábbi királyok külügyminisztere volt. Nagy tudású, bölcsember, egy igazi hűséges, aki mindig hűséges volt a népéhez és a valláshoz is. De nem volt szélsőségesen nacionalista, aki újjá akarta építeni, a lehetőségek környékén újjá akarta építeni Jeruzsálemet és a várost. És Jeremiás tanácsára ezt a régi konzervatív családból, de nem szélsőséges nacionalista gondolkodású embert nevezik ki Gedalját helytartónak. Nos, milyen volt az élet? Gedalja beiktatása után, amikor elmennek, elviszik a foglyokat, külföldről felbérelt izraeliták érkeznek, hogy Gedaljának hűséget fogadjanak. És a király csupán néhány katonával vette körül magát, nem volt kitől féljen. Mindenkit legyilkoltak. És Jeremiás is jön, és csak azt látja, hogy mindenfele véres embermaradványok. A nagy ünnepséget a gyilkosok akkor tartották. És csak úgy kijöttek, és Jeremiásba belebotlottak. Jeremiást is beviszik. És az egyik azt mondja, na őt is küldjük Gedaljá után. És a többiek azt mondják, nem, vigyük el őt tússzal magunkkal. Hiszen menekülni kellett az országból. Na mit gondolnak, hova mentek ezek a gyilkosok? Egyiptomba. Elvitték magukkal Jeremiást. És innentől már olyan távolra esik, úgy összeszürkül a távolságban Jeremiás alakja, hogy nem tudjuk, mi lett vele. Nem ment Amerikába, nem ment a világ akkori legnagyobb lehetőségek hazájába, és mégis el kellett hagyja hazáját az erőszak miatt. Valahol Egyiptom homokjába várja a feltámadás nagy napját. De még van néhány percünk, és hadd szóljak Jeremiás síralmairól, hiszen ez is a feladatunk. Lényegében ugyanebben az időszakban vagyunk, az elfoglalás és az újjáépítés közötti időszakban, hiszen Jeremiás az, aki hosszú időn keresztül arról beszélt, hogy változtassuk meg az életünket. És amikor az első nap elcsitulnak a harcok, amikor felégetik a templomot, amikor akár merre megy Jeremiás,
minden lépése nyomán emberek halott testeit, meghalt embereket lát, százával az úton, az úttesten, a templom térnél, hiszen ott voltak a leghevesebbek a harcok. Jeremiás sír, zokog, könnyezik. És ekkor írja meg a síralmak könyvét. Hiszen a síralmak könyve a gyászszertartásról szól. És azt mondja, csak összefoglalom, nagyon szép irodalmi formában is van. A Héber ABC száma 22. Ezért egy különleges, a saját kultúrája nyelvén írja meg és fogalmaz meg 3 fejezetet. És ez a 3 fejezet úgynevezett akrosztikus szerkesztéssel van. Megmagyarázom, mit jelent. Az akrosztikus szerkesztés azt jelenti, hogy minden bibliai vers, minden mondat, úgy mondhatnám, egy Héber ABC-nek egy következő betűjével kezdődik. Tehát az első vers az Alef, Bét, Gimel, Dalet, és így tovább, mind a 22. De lehet érezni, ha végigolvassuk, hogy nem elég neki a Héber ABC, szaggatja, feszíti a határokat Jeremiás. És azt mondja, Jeruzsálem olyan, mint egy fejedelemasszony, még halálában is. Erről a fejedelemasszonyról leszaggatták a ruháit. Meztelenül fekszik. Az ékszereit is leszaggatták. De még ilyen meztelen állapotában is olyan fenséges és szép. Tiszteletet kelt, még az ellenségeiben is. Hát kérem szépen, a fejedelemasszony Jeruzsálem, a leszaggatott ruha Jeruzsálem fiai és lányai. Az ékszerek pedig az ő gondolkodásában a templomi eszközök arany és ezüst ékszereit jelzi. És azt mondja még, halálodban is olyan nemes, olyan igazi, olyan szép vagy. És én azt hiszem, hogy talán a világirodalom egyik legszebb költeményénél tartunk. Ezt mindig felolvasták. És hadd mondjam el befejezésül, csak egy nagyon szép kis tapasztalatomat, egy kis történetet, ami velem történt. Néhány évvel ezelőtt Jeruzsálemben jártam. És Jeruzsálemben elmentem Dávid sírjához. Csodálatos kék színnel van az az egész terem, nem sokkal nagyobb, mint ez. És amikor beléptem, akkor valamilyen ünnep lehetett. A barátaim, akikkel voltam, azok mondták, hogy Imre, 20 perc, és aztán mennünk kell. A busz itt van, és visz tovább. És valami úgy engem megfogott. Kimentem, és azt mondtam, menjetek tovább, majd én estére megyek haza. De hogy fogsz hazajönni? Nem mondom, beülök egy taxiba, és szépen fogom tudni, hova kell. Rám ne várjatok, én most szeretnék itt lenni. És ahogy beléptem, fényképezőgéppel a nyakamon, ott voltak azok a kis öreg, hófehér szakálú és hajú, kis rabbik, és olvastak valamit. És én nem tudtam, hogy mit olvasnak. Elővettem a hátizsákomból, elővettem a Héber Bibliát, és azt mondtam, hogy most én addig leszek itt velük, amíg rá nem jövök, hogy milyen szöveget olvasnak. Mert hát mégis nem mehetek mellé, hogy nézzem most hanyadik oldal, most mit is ol. Ők nem is néztek oda bele a szövegbe, csak mondták. És amikor eltelt egy olyan 4 óra, akkor azt mondtam, na most nyugodj meg először is. Ha a szöveget nem ismered fel, mert olyan gyorsan, olyan furcsa kiejtéssel, számomra furcsa kiejtéssel, akkor próbálj a szövegnek a zöngéjéből, a ritmusából, a dallamából. Mindig meghallottam, hogy hogy. Ez pedig a héberben azt jelenti, hogy jaj, abban a pillanatban tudtam, Jeremiás síralmainál vagyunk. Na hát, ha Jeremiás síralmai, akkor nekem pláne, hogy itt kell legyek. És 5 órán keresztül mondták, többször elmondták. És akkor a végén már én tudtam, hol tartanak. És akkor a végén én is mondtam velük együtt. És ahogy néhány óra múlva így feltekintettek egy-egy levegővételnél,
Mi van, te turista? Nem mondtad meg? Nem fényképeztél eleget? Nem akarsz menni haza? Finom vacsora, meleg, stb. És akkor úgy válaszoltam a szememmel, nem. Jó nekem itt hallgatni ezt a szép síralmak könyvét eredeti nyelven. És mondom, egész késő estig ott voltam, 5-6 órán keresztül, és egy olyan élménnyel lettem gazdagabb, hogy azt el sem tudom önöknek mondani. De én csak ennyit szerettem volna. Olvassák el Jeremiás könyvét és a síralmakat. Isten áldja önöket, viszontlátásra!